Szeretettel köszöntöm a Széti Hágai gyülekezetet ezen a szép vasárnapi napon. Isten hozott mindenkit a mi lelki otthonunkban. Karácsony után néhány nappal, az év utolsó vasárnapján állunk itt, hálás szívvel azért, az útért, amit az idén megtehettünk. Kezdjük alkalmunkat azzal, hogy szívünket Isten felé emeljük. Fennállva énekeljük el a doxológiánkat. Dicsőség a Nagy Istennek! Dicsőség a Nagy Istennek, Atya, Fiú, Szent Léleknek, Szent Háromság egy Istennek, örök imádás, tisztelet. Amen. Köszöntsétek egymást a béke jelével. A gyülekezet foglaljon helyet. Uram, köszönjük, hogy megtartottál minket ebben az esztendőben is. Köszönjük a szép hordai napsütést és a közösség melegét. Köszönjük, hogy vigyázol ránk, ápolod a lelkünket, kitartasz mellettünk, gyarlóságunk ellenére is, hogy intesz bennünket a szépre és a jóra, a hozzád méltóra, arra, hogy úgy járjunk, kelljünk a világban, mintha te tennéd. Hogy úgy ábrázoljunk ki téged minden nép előtt, hogy az magával ragadó, méltóságos, isteni és szentséges legyen. Mert te mi bennünk, és mi te benned lakozunk. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, az Úr Jézus Krisztustól. Ámen. Kezdő énekként énekeljük el együtt az 58. énekünket az Zöld énekeskönyvből, amely így kezdődik. Él még atyáink ős hite. Él még atyáink ős hite, győzve a küzdelmek felett, szívünk dobban nagy örömmel, hogy hithősök most is élnek. Atyáink ősi szent hite, éljen bennünk is örökre. Atyáink láncokban voltak, a sötét börtön fenekén,
atyaink hitte, világszerte meghódolnak, és az ki tégedet bír, részese a boldogságnak. Atyáink ősi szent hitte, éljen bennünk is örökre. Amen. Fennállva együtt olvassuk a zöld könyvből a 341. igeszakaszt. Ez János evangéliumából való, az első részből, az 1-től a 14. versig. Én olvasom a vékony betűs részt, és ti válaszoljatok a vastag betűs részre. Az ige testé lett. Kezdetben vala az ige, és az ige vala az Istennél, és az ige Isten vala. Ez az ige kezdetben az Istennél vala. Mindenek ezáltal teremtettek, és ő nála nélkül semmi nem teremtetett, valami teremtetett. Ő benne vala az élet, és az élet vala az embereknek a világosságok. És ez a világosság a sötétségben fénylik, de a sötétség azt meg nem esmérte. Valahogy ember Istentől bocsátatott, kinek neve János vala. Ez jött tanúbizonyságot tenni, azaz, hogy ama világosságról bizonyságot tenne, hogy ő általa mindenek hinnének. Nem vala ez ama világosság, hanem küldetett volt, hogy bizonyságot tenne arról a világosságról. Ez vala az igaz világosság, amely megvilágosít minden e világra született embert. E világon vala, és e világ ő általa teremtetett, de a világ őtet meg nem esméré. Az övéi közé jöve, és az övéi őtet bé nem vevék. Valaki pedig őtet bévevék, oda azoknak így méltóságot, hogy Istennek fiaivá lennének, tudnélik azoknak, kik az ő nevében hisznek. Kik nem a vértől, sem a testnek akaratjától, sem a férfiúnak indulatjától, hanem Istentől születtettek. És amaz ige testé lett, és lakozott mi közöttünk, és láttak az ő dicséretét, úgy, mint az atyának egyetlen egy szülöttének dicsőségét, ki teljes vala kegyelemmel és igazsággal. Foglaljunk helyet. Urunk Jézus Krisztus, taníts minket erős hitre, bűnbánatra és reménységre. Simíts el életünk rögös útjait, hogy rajtunk keresztül mások megláthassák a Te szabadításodat. Urunk, Teremtőnk, könyörgünk Te hozzád, hogy a Te szent lelked töltse be most ezt a templomot. Könyörgünk továbbá,
hogy nyisd meg a fülünket, hogy meghalljuk a Te igédet, nyisd meg a szívünket, hogy be tudjuk fogadni azt, és nyisd meg az életünket, hogy cselekvő engedelmességgel válaszoljunk rá. Mert közel van az Úr mindazokhoz, akik segítségül hívják őt. Kérünk téged, mindenható, hogy áld meg a most következő igehirdetést. Engedd, hogy az ige ne csak a fülünkig jusson el, hanem mélyre hulljon. Ha szomorúak vagyunk, megerősítsen, ha fáradtak vagyunk, megtisztítson, és ha megvalljuk bűneinket, megújítson minket, úgy, ahogy csak Te tudsz megújítani. Ámen. Testvéreim, igét olvasok fel nektek az Új Szövetségből. Lukács evangéliumából, a 2. fejezetből, a 25-től a 32. versig terjedő igeszakaszt. Simeon történetét. Kérlek, hallgassátok figyelemmel. És íme volt Jeruzsálemben egy ember, akinek Simeon volt a neve. Igaz és Isten hívő ember vala, aki várta Izrael vigasztalását, és a Szentlélek volt rajta. Ő azt a kijelentést nyerte a Szentlélektől, hogy addig nem hal meg, amíg meg nem látja az Úr Krisztusát. A lélek indításából éppen akkor ment a templomba, amikor a gyermek Jézus szülei bevitték, hogy a törvény előírásainak eleget tegyenek. Ott ő karjaiba vette őt, és ezekkel a szavakkal áldotta Istent. Most bocsátod el, Uram, a Te szolgádat. A Te beszéded szerint békességben, mert szemeim látták a Te üdvösségedet, amelyet minden nép szeme láttára készítettél világosságul a pogányoknak, megvilágosításra és a népeknek, Izraelnek dicsőségére. Eddig szólt az ige. Legyen áldás rajta. Testvéreim, énekléssel dicsérjük az Urat. A 64. énekkel, amely így kezdődik. Aki nékem megnyírtál, rejts magadba ütkőszál. Aki nékem megnyíltál, rejts magadba ütkőszál, oldala szent folyója, melyből víz és vér folyam, nékem üdvöt szerezzem, bűnigámtól megmentsen, törvényednek eleget. Az én bűvem nem tehet, burzgóságom égne már, könnyűn folynak, mint az ár, el nem venni bűnömet.
egyedül csak nagy kegyed, s mivel mit sem hozhatok, keresztedre borulok, meztelen, hogy felruházd, árván bízva, hogy megszánsz, tisztátlanul járulok. Most meg ó, mert meghalok, most míg élek e földön, és majd halálom jön. Ha évőként átszállok, ha virág elé állok, aki nékem megnyíltál, rejts magadba ütközszál. Kedves testvéreim! Simeon története a várakozásról szól. Gondoljunk bele! Egy egész életet töltött el reménykedve. Hányszor ébredhetett fel úgy, hogy talán ma? Ma beteljesül, amit erős hittel szüntelen várt. Tántoríthatatlansága meghozta számára az áldott pillanatot és a lelkének a megnyugvást. Mi itt, Floridában, a diaszpórában élő magyarok szintén ismerjük a várakozást. Várjuk a híreket otthonról, várjuk a szeretteink látogatását, vagy éppen várunk egy jobb életre, egy biztosabb holnapra. De mit tanít nekünk Simeon? Azt, hogy a várakozás nem tétlenség, hanem felkészülés. Ő igaz és istenhívő ember volt, nem csak ült a babérjain és pihent, hanem méltóvá tette a szívét a találkozással. Amikor 2025. december 28-án visszatekintünk az elmúlt 12 hónapra, tegyük fel a kérdést. Miért várakoztunk az idén? Csak a számlák befizetésére? És a hétvégékre? A partikra? És a kirándulásokra? Vagy kerestük és kértük Isten jelenlétét a mindennapjainkban? Ez a mai nap, december 28-a, egy sziget az időben. A karácsony izgalma immár lecsengett. Egy köztes idő ez, amelynek jelentősége van. Az ajándékok dobozait már eldobtuk. A karácsonyfa talán már hullatja tüskeleveleit. A szilveszteri zaj azonban még messze van. Ez a csend ideje. Simeon is a templom csendjében találta meg a választ. A mi életünk itt Safety Harborban és környéken lehet nagyon zajos és rohanó. De a magyar templom falai között élő istenhitünk lehetőséget teremt a megállásra. Itt, kint az idegenben, még fontosabb, hogy legyen egy pont az évben, amikor nem a jövőbe rohanunk, hanem megemésztjük a múltat.
Az évvégi hálaadás nem csak a sikerekről szól. Hálát adni a nehézségek legyőzéséért, a betegségből való felépülésért, vagy a gyászban kapott vigasztalásért. Ez az igazi keresztény erő. A magyarság és a hit itt a távolban meghatározó. Sokan közületek hatalmas utat tettek meg, nem csak kilométerekben, hanem lélekben is. Magyarországról vagy Erdélyből elszakadni, és itt az Atlanti-óceán másik partján úgy gyökeret ereszteni, nem kis feladat. Simeon is egyfajta idegen volt a saját korában, hiszen egy elnyomott nép tagjaként várta a megváltót. A mi közösségünk itt egyben, a templomban egy kis magyar sziget. Amikor magyarul imádkozunk, nem csak szavakat ejtünk ki, hanem a gyökereinket ápoljuk. A hit és a nemzeti öntudat kéz a kézben jár. Ha megőrizzük hitünket, megmaradunk magyarnak. Ha megmaradunk magyarnak, kultúránk, örökségünk marad meg. És van egy közösségünk, ahol Isten szava a legédesebben cseng. Ne engedjük hát, hogy az új év kihívásai elhalványítsák bennünk ezt a kettős kincset. Hogy mit viszünk át a küszöbön. Hamarosan átlépünk az új esztendőbe. Simeon azt mondja, látták az én szemeim a te üdvösségedet. Ő készen állt az elengedésre, mert megkapta a lényeget. Testvéreim, mi mit akarunk elengedni az idei évből? A haragot? Egy régi vagy új sérelmet? Egy baráttal? Egy családtaggal? Vagy egy gyülekezeti hittársunkkal szemben? Itt az ideje letenni a batyut a templom küszöbén. Ne vigyük át a mérget az új évben. Viszont vigyük át a reményt. Ahogy Simeon karjaiban tartotta a gyermeket, úgy tartsuk mi is a hitünket. Óvatosan, szeretettel, büszkén. Ez a kis gyülekezet itt Földjában azért él, mert vannak még itt, akik mindig tudnak várni, remélni és szeretni. Ámen. Fennállva mondjuk el az apostoli hitvallást, a hiszek egyet. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és a Jézus Krisztusban, ő egyszülött fiával, mi Urunkban, ki fogantaték Szentlélektől, születték Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemettették. Száll alá poklokra, harmadnapon halottaiból feltámadott, felmérne a mennyekbe, ott ül a mindenható Atya Istennek jobbján, onnan részen eljövendő, ítélni eleveneket és holtakat. Hiszek egy Szentlélekben, hiszek egy közönséges keresztény anyaszent egyházat,
szenteknek egyességét, bűneinknek bocsánatát, testünknek feltámadását, és hiszem az örök életet. Ámen. A gyülekezet foglaljon helyet. Kedves testvéreim, most pedig angolul szólok hozzátok. Dear brothers, sisters and friends, as we gather between Christmas and the New Year here in the Hungarian Christian Church, Safety Harbor, Florida, on this December 28, 2025, we find ourselves in a unique spiritual no man's land. The carols of Christmas Eve have faded, and the loud celebrations of New Year's Eve are just around the corner. We are in the quiet space in between. Today, I will speak to you about a man who lived his entire life in that in-between space. Simeon, who got the strength and the patience waiting. The Gospel of Luke tells us that Simeon was a God-feared, devout man who was waiting for a consolation of Israel. Think about that for a moment. He wasn't waiting for a weekend or a vacation or a promotion. He was waiting for a promise that God had made centuries before. He will not die before he sees God's Christ. In our modern world, and especially here in the United States, we are conditioned for speed. We want instant answers, high-speed internet, and quick results. But the spiritual life is often about the long wait. Many of you in this temple have waited for years to see prayers answered. Perhaps prayers for your children, for your health, or for peace in your homeland. Simeon teaches us that waiting is not lost time. It is holy time. He didn't grow bitter in the waiting. He grew righteous and devout. He kept his lamp lit even when the light and the night felt long. It is mesmerizing and holy, recognizing Christ in the ordinary. When the moment finally came, it wasn't with tender or lighting. It was a simple couple, Mary and Joseph, bringing a tiny baby to the temple. To any other observer, it was just another ritual. But because Simeon's heart was tuned to God's frequency, he was filled with the Holy Spirit. Therefore,
He recognized the Savior in the ordinary. This is a vital lesson for us as we end this year. We often look for God in the big events, the miracles of the crisis. But God is often in the quiet, mundane moments of our lives, here in Florida, in the kindness of a neighbor, in the resilience of this Hungarian Christian congregation, or in the peace we feel during a real, faithful worship like this. Simeon shows us that if we are looking for God, we will find Him, even in the smallest of packages. Simeon's prayer is famous. Sovereign Lord, now you are letting your servant depart in peace, according to your word.